A tolnai holtág vízhiánya miatt a helyi orgászok néhány hónapja még az ökológiai katasztrófa veszélyéről beszéltek. A vízügy ígéretének megfelelően megtette a szükséges lépéseket a vízmennyiség növelése érdekében. A Dunán is volt egy kisebb zöldászerű árhullám levonulás, ami segítette ezeket a törekvéseket. A Dunai árhullám is olyan szinttel tetőzött az árvízkapunál, ahol a maga nagyműtárgy nyitásra került, és a Duna vízszintjei érvényesültek a Sió csatornán is egy pár napig. Aztán, amikor lement az árhullám, akkor természetesen zártuk, tartottuk a duzzasztott vízszintet. Ennek következtében a halívások is kedvezően folytak, lemondta a Tolnai Horgász Egyesület vezetője. A duzzasztás eredményeként közel fél métert emelkedett a holtág vízszintje, mely elérte az átlagosnak nevezhetőt. Ezzel a vízállással, aki esetleg öntözni szeretne a holtágból, az ilyen szempontból már könnyebben egy magasabb vízállással megteheti, ami hasonlóképpen kedvező. Tehát minden oldalról egy-egyfajta pozitívum könyvelhető el. Barina József, a helyi vízisportklub vezető edzője azt mondja, közel 150 sportolót érint a vízhelyzet állandó problémája. Megítélése szerint a jelenlegi egy átmeneti siker, hiszen folyamatosan csökken a vízoszlop magassága. A kajakáz előtt 20 évvel ezelőtt 4,5 méter volt a vízmélység, most 2. Tehát ennyire nagy a baj. Beke Zsolt ígéretet tett arra, hogy a nyár folyamán folyamatosan nyomon követik a vízállást, és jelentősebb öntözések hatására bekövetkező újabb csökkenés esetén megteszik a szükséges lépéseket a holtág vízmennyiségének pótlására. Mindez azonban csak részleges megoldást jelent. A helyzet végleges rendezése csak a holtág kotlása után lehetséges, ám erre jelenleg nem állnak rendelkezésre a források.